Hápi. Hápi. Figyelj, Bercikém, ez micsoda, amit fogsz? Mi ez? Mi ez? Mi ez? Csap? Csap. Egy csap, igen. És ezt ki tudja nyitni valaki? Ki tudja ezt kinyitni, Berci? Szerintem senki nem tudja kinyitni. Senki, ez borzasztóan nehéz kinyitni. Borza. Borzasztóan nehéz, senki nem tudja kinyitni. Vató. Ez nem vató, ez egy fűnyíró. Hápi. És itt van a hápi bokor, megmutassuk? Hol a hápi bokor, nézd? Ott a hápi bokor. Senki. Senki nem tudja kinyitni. Anyu se tudja. Nyíme a hápi bokor.